Sziasztok, szifonosok! Ez itt a Kanapé Percek, a Szifonban következő videója, amit a kitérő előadó művészet a fiatalok szemével programon belül tudunk megvalósítani. Vendégünk Zámbori Soma, szinkronszínész, színművész. Üdvözlünk itt a Szifonban. Hello, sziasztok, szifonosok. Köszi, Marci, a meghívást. Szerintem a fiatalok szemszögéből érdekes lehet, hogy indulhat el valaki egy szinkronszínész irányba, hogy színművész voltál, színész voltál, ebből hogy indult el az a szinkron, mégis hogy indul maga ez a pálya? Hát még mindig színész vagyok, vagy színművész vagyok, csak hát ugye mellette szinkronizálok is. Tehát szerintem vannak olyan színészek, akik nem biztos, hogy tudnak, vagy nekik nem áll jól, vagy rájöttek, hogy nekik ez nem egy jó irány, hogy mondjuk szinkronizálnak, de lehet, hogy vannak olyan szinkronszínészek, akik pedig mondjuk nincsenek színpadon annyit, vagy filmben. Én úgy igyekszem itt is, ott is. De ugye most ez a beszélgetés közvetlenül a szinkronizálásról, meg a szinkronszínészetről kell, hogy szóljon. Én 19-20 éves koromban voltam először szinkronstúdióban, amikor a színművészetire jártam színész szakra, és ott volt egy ilyen fél éves szünetelésem, amikor egyszerűen pénzre volt szükségem, és akkor így elmentem. Rátóti Zoli barátom vitt be stúdióba, Aprics László szinkronrendezőhöz, és én ott 2 hetet ültem hátul, és így figyeltem, hogy az óriási színész mogulok jönnek, adják egymásnak a kilincset, az ajtót, és vették a filmeket, és mondta akkor a Laci, a rendező, hogy figyelj ide, Soma, ebből tanulsz most a legtöbbet, nézd meg, hogy ez hogy működik, hogy mit csinálunk, hogy mint, és egy hét után, hogy tényleg bekészültem, elemózsia, ott ültem, figyeltem, néztem, hogy megy a szinkrongyártás, és egy hét után azt mondta, nincs kedved beállni, ott az a szereplő, az a pincér, aki azt mondja, hogy hozhatok még valamit? És akkor de. És akkor ezt a hozhatok még valamit mondatot, ezt olyan jó órán keresztül vettük fel. Tehát, hogy körülbelül így kezdtem én is, mert hogy sehogy nem akar természetesen kijönni a számból ez a mondat. És utána múlt az idő, és akkor egyre komolyabb, meg egyre nagyobb szerepeket kaptam, találtam, akkor castingokon elnyertem, és most meg itt ülök a Szifonban, és erről beszélek veled. Nagyon jó, hogy felhoztad, hogy több karakterben is, szóval lényegében Amerika kapitány, Alex a Madagaszkárból, a Zootropolis rókáján át, Justin Timberlake, bármelyik karakter szerintem teljesen jól áll hozzá, szóval több karakterben is megtalálható vagy. Köszönöm, megtisztelsz. És ezzel kapcsolatban lenne egy villám kérdésjátékunk, hogyha ebbe benne vagy. Igen. Hoztunk egy 5 filmből és 2 meséből mondatokat, amit megpróbálok elmondani hibátlanul, és az érdekelne engem, hogy te kitalálod-e, hogy ez melyik filmben, vagy melyik karakterként mondhattad. Előre mondom, hogy szerintem fogalmam nem lesz. De oké, jó, hát csináljuk. Akasztják a hóért. Figyelem. Na, nézzünk egy egyszerűbbet. Villám, köröket ver rám. Ez az Zootropolis róka. Így igaz. Ez a villám, ez így most gyanús volt, igen. De már mi a rókának a neve, azt nem tudom csak. De ő a róka. Nick a róka. Tényleg, igen. Na jó, keresünk még egyet. Tűz a Klingon hajóra. Hát a Klingon, az rémlik. Akkor ez a körkapitány? Így igaz, körkapitányként Na, de hát ez mondtad. így könnyű volt, hogy most így ilyen kulcsszavakat beleteszel. Jó, mehetünk akkor nehezebb irányba is. 4 perc egy csésze kávé? Fogalmam nincs. Nem tudom, mi ez. Nagyon jó, ebből akkor még mondok. Hát, aki jön. 3 éve vagyok 25. Hú, ez valami poén. Ryan Gosling lehet? Nem. Nem. Fogalmam nincs. Nem tudom. Hát az a baj, hogy túl régóta él. Nem csak időt adok neki, hanem reményt is. Nem tudom. Ez a 4 mondat a lopott időből. Tényleg? Ez Justin Timberlake? Ez Okay. Timberlake volt. Ez nem jött össze. Nagyon jó, nézzünk egy másikat. 10 éves vagy, mi? 1 évtized. 2 számjegy. A nagy 1-0. Nem tudom. Meddig égetsz még? Figyelj, még van egy pár. Na jó. De mi? Azt gondolod, hogy nekem ezeket kívülről kéne tudnom? Nem gondolom, hogy kívülről kell tudnod, akkor... csak
én olyan mondatokat próbáltam így összeszedni, amik azokban a filmekből olyan erős ilyen jellegzetes. De például, amit az előbb mondtam, és azt mondtad, hogy nem tudod, arra van egy következő mondatom, amiből tuti hozzáher, hogy kitalálod. Na. Úgy repkedek, akár egy gyerek, akinek a világ kerek, és ez ezért a kedve Madagaszkár, remek. ez az oroszlán, igen. Így igaz, Alex. Aha. De érdekes. De figyelj, de különben ez azért van, mert hogy egyrészt tudod, hogy én nem nézem szinkronosan a filmeket általában, tehát eredetiben nézem. Másrészt, csak akkor, hogyha a szakszervezetben ott akkor zsűrizés, meg nem tudom, tehát tényleg, mármint a zsűrinek segíteni kell, mert mi nem zsűrizünk, mint elnökség, akkor másrészt meg magamat aztán én végképp nem nézem. Tehát, hogy én megcsinálom az adott munkát, és utána ha a Netflixen most oda kapcsolok is, hogy így magyarul, volna olyan, hogy a gyerekeim néznek egy sorozatot, ez most a Manifest például, nézték, és mondtak, az de jó, mert láttam, hogy ezt így nézik, és mondom, hát fiúk, hát én vagyok a srácnak a hangja. Nem áll. Tehát ők se tudták, én se. Megnéztük így, és gyorsan kapcsoljuk el, jó? Tehát ezt nem is kell nézni így magyarul. Egyetlen egy karakter van, akit úgy gondolom, hogy, és erre majd ki is térek, hogy miért. Igen? Na. Ha háborúba mész, viselj egy ruhát. Passz. Egész nap bírnám. Ja, hát Amerika kapitány. És ebből a mondatból, hogy egész nap bírnám? Egész nap bírnám, igen, ebből. Igen. Én azt, amikor megláttam ezt a mondatot, mondom, ez necces lesz. De igen, Amerika kapitány. Igen. Chris Evans. Melyik volt az első ilyen filmbeli, ami egész estés mozifilmbeli szinkronod volt? Mint főszerep? Vagy hogy egy ilyen, vagy maradandó. Hát az első nagy főszerepem, azt tudom, hogy egy Hugh Hefnerről szóló film volt, aki a Playboynak az alapítója, és akkor róla volt egy ilyen HBO-s film, de játékfilm volt. Ő rá így emlékszem, illetve a ma filmben, és azt még azt hiszem főiskolásként csináltam, az a Love in Actually, tehát az igazából szerelemben én vagyok a DJ. Tehát, hogy, és ez azért érdekes, mert hogy mi évről évre különben, nekünk ez egy ilyen családi hagyomány, hogy mi mindig megnézzük a Love in Actually című filmet. De mi azt magyar szinkronosan nézzük, de pont nem azért, mert hogy én nekem nagyon pici szerepem van benne, csak emlékszem, hogy szegény Csörögi Pistával, Isten nyugosztalja, ő, aki a szinkronrendezés fő nomenesztómenje volt, és nagyon-nagyon örültem, hogy én akkor abba a filmbe bekerülhettem. Hát ott még a Hugh Grant olyan kis tejfölös szájú, mint a franc, és egyrészt nagyon szerettem azt a filmet, és mondom, azt karácsonykor azt mi mindig, de szinkronosan nézzük, mert hogy hogy az a szinkron, és mindig, hallom magam DJ-ként. És most a következő szám, és ilyen teljesen tejfölös szájú hangom van benne. Mit könnyebb hozni egy olyan karaktert, aki hasonlít rád? Esetleg a színészeket mennyire ismered, hogy belsőre van értékrendbeli azonosság köztetek, vagy egy meseszereplőt, akinek akár egy teljesen más hangot is adhatsz? Szerintem nincs ilyen, hogy melyiket szeretem jobban, vagy könnyebb, vagy kevésbé. Mondok egy érdekes példát. Amikor Ryan Goslingnal személyesen is találkoztam Budapesten, akkor tök jó benyomás volt, és akkor azt az ügynökünk így összehozta így a találkozót, és így nézett rá, ott a moderátor így mondta, hogy na hát akkor így Zámbori Soma, és nem tudom, Ryan Gosling, ő így forgatott egy óra reklámot, és akkor így össze lehetett hozni abban a 3 napban, ott a szűkös idejében, és nézett, és megkérdezte tőlem, hogy szóval, te vagy az a srác, aki miatt így engem itthon így néznek, vagy itt Magyarországon így néznek, és mondja, nem, hát ez te vagy, hát te miattad meg azért. Na jó van. És ő tett nekem egy ilyen ígérvényt, hogy ha lesz majd olyan magyar film, amit kivisznek Amerikába, Isten még le is szinkronizálnak angolra, akkor ő lesz az én angol hangom. Ja, ez a videó, meg minden van róla. Hát ez komoly ígéret. Nem tudom, hogy mikor kerül el magyar játékfilm így Amerikába, meg hogy szinkronizálják, ők nem nagyon szeretik. Tehát, hogy ez szerintem így pozitív, hogy na most a viccet félre, de amúgy ez tök komoly, meg így volt. De mondjuk én találkoztam Tom Hanks-el személyesen, de ő neki nem vagyok a hangja, találkoztam Brad Pitt-tel személyesen, Mark Hefflerrel, tehát hogy egy-két ilyen igazi hollywoodi A-class-szal is már találkoztam. Robert Redforddal még annól, amikor a Spy Game-ben forgattunk. De hogy nem így közelítem meg, hogy ki az, aki egy karakterben közelebb van hozzám, hanem olyan van mondjuk talán belülről, hogy ezt én hogy csinálnám meg, de
ha mindegyik munka olyan lenne, hogy na, én ezt úgy csinálnám, akkor meg nagyon úgymond ledobná ezt a vászonról. Tehát akkor olyan nagyon-nagyon somás lenne, az meg nem jó. Tehát azért nyilván igyekszem idomulni jól az eredeti szereplőhöz, de azért szeretek néha belecsempészni egy. Például a Madagaszkár. Ott hadd mondjak valamit, most már lehet, meg már eltelt annyi év, meg nem tudom, abban van az első részben egy olyan, hogy 8 keres oldal, vagy nem tudom, ott nagyon sokat vívódtunk azon, hogy hozzuk azt ki. De klassz ez az oldal, a legjobb! Az az oldal, gáz! Az az oldal, a 8 keres oldal! És kezded el, az saját poén. Ó, Yeah! komoly. Aha. Mert hogy valahogy nem tudom, nem volt olyan a szöveg, vagy és akkor ezen dilemmáztunk, hogy nem túl gáz, nem túl kirekesztő ezt így. Tudod, amikor szeparálódnak, és akkor egyik oda megy, és akkor oda kiállít így Alex, hogy az ott a 8 keres oldal, ez meg a nem tudom micsoda, hogy valahogy így lehetne egy ilyesmit beletenni. És akkor beletettük. De ezt persze csomószor nem lehet megtenni. Sőt, az esetek nagyon nagy százalékában nem. Mert hogy a leírt szöveg, az leírt szöveg. Mennyi idő egy filmnek a szinkronizálása, amelyikben főszerepként vagy benne, mondjuk egy Amerika kapitányként, vagy akár az Alex a Madagaszkárban, ez mennyi idő? Mondjuk 1,5 óra egy film. Például mondjuk egy ilyen mozifilm, amikor mi elkezdjük szinkronizálni, akkor még lehet, hogy össze sincs vágva teljesen. Tehát úgymond vannak, tehát a Final Cut, úgymond a végleges vágott verzió, az majd tényleg csak a premier előtt 1 héttel, 2 héttel kerül ki. Tehát lehet, hogy ezért mondjuk egy ilyen mozi, egy Marvel univerzum mozi, az elhúzódhat hónapokig is. Mert hogy fölvettük úgy nagyjából, de akkor egy kis pótlás, változtatás, itt még bevágtak valamit, itt oda tették, itt nem is az a szitu, vagy most mondok mást, akár a Gyűrűk Urában, amiben én az egyik törpe voltam, de vannak olyan produkciók, amiket még annyira levédenek, a kópiákat, hogy mondjuk a szereplőknek tényleg csak így a száját látott. Azt sem tudod, hogy mi az egész szitu megjelenet, az csak le van írva. Tehát annyira védik, annyira ilyen védett vízjeles kópia, meg még minden ki van takarva, tényleg csak ennyit látsz így, 3 száj így beszélget. És ki ez, mi ez, hogy vagy, mit tudom én, castingon vagy. És nem árulják el, hogy ki az eredeti színész, még nekünk castingoló színészeknek sem, csak ennyi van, holott valószínű a rendező már tudja, de még ő sem mondhatja el, meg titoktartás. És akkor is nehéz, mert mondjuk lehet, hogy hoznád, tudod, hogy hogy ez a színész, ő neki ez egy ilyen kellemes, megszólaló hangja, de hát nem ismered föl még te sem. És talán ezt is azért csinálják, hogy ő hoz valami új karaktert, amilyet még nem lát. Lásd Leonardo DiCaprio, amikor végre megkapta az Oscart, és nem tudom, ott valószínű a Hevér is úgy volt a castingon, hogy Hevér Gabi, barátom, kollégám, hogy meglepte őt, hogy ő ezen ott van, és ott még az IMDb-n is, amikor megnézed, hogy ki forgat mit, még ott mindenki van takarva, hogy a főbb szereplők ne lássák, mert majd, amikor kijön, akkor legyen az igazi nagy robbanás, hogy na végre ez egy új karakterrel, új nem tudom mivel jött ki. De mi volt az eredeti kérdés? Ez már nem mi a nehéz, mi a könnyebb? Igen. Igen. Nem tudom. Nem így közelítem meg, hanem úgy közelítem meg, hogy ez egy önálló produktum, szerep, újfajta karakter, na legyen valami. Akkor nyilván, hogyha ez sorozatban van, akkor van egy egyszerűbbség, mert hogy az elején az első pár részben úgy azért megtaláljuk a karaktert, utána már tudom akkor azt hozni. Tehát Derek Morgan, Gyilkos elmék, vagy most már ugye mi az új sorozatnak a cím? SWAT. Tehát, hogy abban, ugye nem Dereknek hívják, de hogy már tudom, hogy ő hogy szólal meg. Viszont azért egy rendezőnek és Faragó Józsinak ott eszébe jutottam, de hogy én azért nem fekete bőrű férfiakat szoktam általában szinkronizálni. De az egy tudom, hogy ez egy ilyen rákészülés. Oké, ma ezt a srácot fogom, akkor megyek a kocsival, megérkezem, és úgy keresem azt a hangot, amikor így tudom, hogy majd most lehet, hogy így fogok beszélni 1 napig, 2 napig. De egy mozifilmet, meg mennyi idő, azt kérdezted? Egy mozifilmet azért hosszabb ideig tart, egy tévé, azt kevesebb ideig tart, meg kevesebb az idő. Tehát azért nagyon, nagyon fölgyorsult, nagyon gyorsan föl kell venni.
nagyon nincs idő lehetőség hibázni, persze hibázni lehet, de hogy gyorsan kell már dolgozni. És az újaknak is azért nehéz most, mert nagyon gyorsan föl kell venniük ennek a gyors felvételnek a ritmusát. Volt olyan, hogy téged megkerestek egy karakterhez? Vagy ez castinggal szokott működni? Mire gondolsz? Egy adott karakternek, egy adott színésznek a szinkronizálásához. Ja, persze. Gondolom van, amikor gondolom ez úgy működik, hogy casting rendszerben. Igen. De volt-e már olyan, hogy téged Hát akit már szoktam, akkor igen. És volt olyan új karakter, akinél rád gondoltak? Ja, persze. Igen. Vagy volt úgy, hogy ugyanúgy az én munkámmal is kapcsolatban, vagy úgy van, hogy nem ér rá a szereplő. Vagy nyaral, külföldön van, börtönben van, nem tudom én, tehát hogy én is, tehát Andris Stolb, Andi, nem tudom, amikor pont bent volt börtönben, akkor nyilván én egyszer-kétszer megcsináltam Woody Harrelsont, meg Matt Damon. Miért nem csinálok Woody Harrelsont, holott nagyon hasonlítunk egymásra, hát van köztünk 15 év, tehát azért ez hangzásban, tehát az én hangom lehet, hogy kinézetre, és válasz, hasonlítok Woody Harrelsonra, viszont a hangomon megszólaló mai 50 nem tudom hány éves Woody Harrelsonhoz nekem nem passzol a hangom. De ott egy fiatalkori filmét akkor így megcsináltam. De volt olyan, hogy na igen, szeretnék, ezt én csináljam, vagy volt úgy, hogy mit a Netflixnél, hogy de hát őt én szoktam. Nem érdekli őket, újból casting. És azt keresik, hogy te például Amerika Kapitánynál tudod, az egy nagyon-nagyon nagy casting volt, és tényleg azt a hangot keresték, aki ezekben a hangtüskékben a leginkább ráhúzható, és tonalitásában, nyelvzeneiségében tudja igazából azt hozni. Gondolom én, vagy nem tudom. Ilyenkor, amikor egy filmben szinkron vagy, akkor már a premier előtt ezek megtörténnek. Mire mi az, hogy... Maga a szinkronizálása a filmnek a premier előtt, a bemutatás előtt megtörténik. Van-e olyan, amit elmondtál akár családnak, hogy mi az, ami várható, vagy ilyenkor teljes titoktartás, vagy ilyenkor ez hogy működik? Nem lehet, full titoktartás. Tehát, hogy a bosszúállókban, tehát a végjátékban nem mondhattam el, hogy mi lesz a vége, de hát már tudtam hónapokkal előtte, már fölvettük 2 hónappal a premier előtt, és tudtam. Nem lehet. Tehát, hogy figyelj, nagyon komoly ködbér titoktartás. Tehát nem vihettünk be telefont, semmit az égvilágon a felvételre. Nem. Nem lehet elmondani. Most ez... Fordított esetben most gondolj bele, te most megkérdeznéd, hogy és abban az évadban ott az... Emlékszel? Nem. Te fogalmam nincs. Nem tudom, mert hogy kicsit itt be, itt ki. Tehát sok a filmes sztori. Sajnos nincs olyan agyi kapacitásom, hogy én ezt az összes sztorit, meg mindent így bent tartsam a fejemben. Hát vannak hiányosságaim erősen. Mennyire összeegyeztethető a családdal, 3 gyerekes apukaként, maga a szinkron, mennyi időt visz el, akár egy héten, egy napodból, hogy áll össze egy napot, hogy szinkronizálsz? A szinkron azért az így napközben zajlik. Tehát ilyen 9-től mondjuk délután 4-ig, 5-ig, 6-ig így bezárólag. Tehát, hogyha mondjuk van egy komolyabb film, és az első vágatokat fölvesszük arra, ott az egy nap úgy 9-től, kis ebédszünettel délután 4-ig, 5-ig, tehát azért úgy egy komoly filmet föl tudunk venni. Én szerintem összeegyeztethető. Én ezért is húztam be azért egy pár évvel ezelőtt a kéziféket. A leszerződött színházi színész, aki egy hónapban 30-40-et játszik, esténként oda. Szóval, hogy én az estéimet inkább otthon a családdal szeretem tölteni, mint sem sok feltétlenül mindig játszom én, meg vagyok én színpadon, de már közel sem annyit. Tehát ez egy kényes áldozathozatal is volt, hogy bizonyos szerepekről, lehetőségekről, szerződésekről le kellett mondjak azért, hogy akkor a család mellett maradjak, de hát valamiért. Tehát ma nem csinálnám másképp. Volt-e olyan, hogy nem mondtad el mondjuk a gyerekeidnek, hogy egy adott karakternek a hangja vagy, és amikor néztétek, akkor volt ez a... Hát az előbb mondtam, volt ez a Manifestnél is. Mert nem is gondoltam, hogy ők ezt most így nézik. Igen. Ja, igen. Tehát a Netflixen van egy sorozat, Manifest, igen, egy ilyen furcsa időugró, akármi repülőgép, szerencsétlenség, és akkor lezuhant, és minden akármi, és akkor pár évvel később, 8 éve, vagy nem tudom mennyivel később így visszakerülnek, ott én vagyok a főszereplő hangja.
és már nem tudom, már nézték egy pár hete így az évadot, de hát ők angolul nézik, úgyhogy tehát mi otthon nem nézünk szinkronosan filmet. Tudom, Igen, ezért merült fel a kérdés bennem, hogy igen, mégis... és akkor így, mit nézel? Hát, mint tök minden, Manifest. Ma Manifest, hát én vagyok a főszereplő. Nem, de, nézzünk bele. És akkor a legkeményebb kritikus nyilván a család. Hát, apa, jó, hát nézzük inkább angolul, jó? Mondtad, hogy nincs ilyen, hogy kimondottan szereted, de melyiket érzed közelebbnek? Van-e olyan szinkronod, amit közelebbnek érzel magadhoz? Hát a Madagaszkárt azt nagyon szerettem. Szerintem, és azt a Pocsikildi szinkronrendező kolléginám mondta, hogy hát ez a Madagaszkár, tehát ő, az oroszlánnak a személyisége az nagyon olyan az én személy, ilyen szangvinikus, kolerikus, kicsit ilyen fura, röpködő szárnyaló. Igen, de azért hát nyilván igyekszem megtalálni a különböző szerepekben is magamat. Mint színész nagyon szeretem, színészeket szeretek nagyon szinkronizálni. Ryan Goslingot nagyon szeretem szinkronizálni. Ő nagyon jó színész szerintem. Meg Adam Drivert nagyon szeretem szinkronizálni. Szerintem ő is egy ilyen nagyon, nagyon érdekes, nagyon fura, ilyen nincs még egy belőle. Tehát, hogy szeretem azokat a karaktereket, akikre úgy ránéz, és akkor szól... Volt-e már ilyen, hogy már egy szinkronizált karaktert kaptál meg, hogy te szinkronizáld a továbbiakban? Mármint új szinkronra gondolsz? Igen, hogy te vagy, de mondjuk akár egy sorozatban, ahol ez így feltűnő, mert úgy gondolom, hogy filmeknél is megvannak azok a szinkronok. Átosztják? Tehát, hogy... Igen, hogyha netántán egy új castinggal, vagy valamivel új szinkronként te kerültél már beforgatottként be. Azért igyekszenek megtartani az adott szereplőt, de igen, mire irányul a kérdés? Hogy egy olyan... Átvettem-e valakitől? Igen, hogy volt-e már olyan, hogy valakitől át kellett venned egy szinkront, és hogy ilyenkor törekszel-e arra, hogy hasonlíts az előzőre, vagy inkább magadat adod bele? Az előző magyar hangra? Igen. Nem, de jó kérdés. Nem a szereplő, tehát én az eredetiből indulok ki mindig, az angolból, hogy ő hogy az adott szituációban, hogy viselkedik, tehát hogy én abban a saját magam személyiségén átszűrt karaktert igyekszem arra oda úgy ráhúzni. Tehát Ashton Kutcher például egy ilyen, hogy Ashton Kutcher csinálta más, vagy Timberlake is volt, vagy tudom, mit tettél tavaly nyáron, az a Hupikék, törpikékben, na minden. Igen. Tudom, kire fölvállalt meleg színész, neki is én szoktam a hangja lenni. Tehát, hogy így nagyon szeretem a kollégákat, meg minden, de lehet, hogy az adott, mint ahogy én is voltam olyan helyzetben, hogy engem is lecseréltek. Valamilyen oknál fogva X szerepről, mert mondták, hogy nem ő, mégse valaki más, mi most mást akarunk kipróbálni, vagy nem értem rá, nem voltam otthon. 1000 millió megoldás lehet, ha szerintem mi a magyar hanghoz szeretnénk, az előttünk lévő magyar hanghoz hasonlítani, akkor az olyan nem, tehát hogy azért különbözőek vagyunk. Az eredeti megformáltal érdemes szerintem foglalkozni, és arra jól ráhúzni a magyar hangot. Szerintem, vagy ez az én fixa ideje. Értelek. Az előbb, meg az elején is említetted, hogy színészként is, szinkronszínészként is aktívan még benne vagy a munkába. Mi a különbség szerinted színészet és szinkronszínészet között? Miben különbözik a kettő? Hát technikailag ugye más, tehát mikrofonba beszél a szinkronszínész, a mikrofon veszi fel a hangot, stb. Persze a színészt is erősíti a színpadon, meg a filmben ott is van hangtechnika, de szerintem a játszásnak a stílusában is azért van különbség. Szóval főiskolásként voltam én a Víg Színház színpadán, ahol a Marton László szegény Isten nyugosztalja utolsó sorból, kevés, még több, és már azt érztem, hogy lejátszom már a csillagoseget az égről, olyan sok vagyok, és még mindig kevés volt. És ezért is jobban örültem én ilyen kisebb kamara stúdió előadásoknak, ahol az intimitás másképp volt meg. De nyilván a klasszik színészetben, ahol a filmben és látszódik arc is, színpadon, az egész test, stb. Ott több az eszköztár. A szinkronban azért kevesebb az eszköztár, tehát ugyanaz, mert hogy csak a hang van.
Tehát hasonlóan olyan élményt a befogadónak, a nézőnek el kell tudni értetnünk, amelyben amúgy csak kevesebb az eszközünk. Nem tudom, érted? Tehát kevesebb eszközzel kell valahogy ugyanúgy kicsiszolni ilyen művészi produktumot. Mindemellett meg szerintem, hogy ha mélyére nézzünk, igazából nincs nagyon különbség. Kifejezési forma csak annyi, hogy más kifejezési forma. Van egy kérdésünk, amit mindenkinek föl szoktunk tenni, ha már ifjúsági térként üzemelünk, hogy mi az, amit te, akár az élettapasztalataid, akár szinkronszínészi szakmádból adódóan üzennél a fiataloknak? Mi egy olyan gondolat, amit azt mondanád, hogy ezt így elküldenéd nekik? Hát amit a Vargában is nem tudom beszéltünk, hogy szerintem, hogy legyenek önazonosak. Tehát, hogy lehet, hogy kívülről ez egy ilyen tök vonzó pályának tűnhet a színészet meg a művészet, az is, ha csak nem kapargatjuk a felszínt. Elkezdjük kapargatni a felszínt, akkor így rájön, hogy áldozatokkal ingyen nincs semmi, tehát hogy a dologba bele kell állni, bele kell tenni, de olyan pályát érdemes szerintem feltétlenül választani, ahol az ember úgy önazonosnak érzi magát. Tehát ne azért válasszunk egy hivatást és egy pályát, mert anya ezt mondta, meg a tanár ezt mondta, meg nem tudom, hanem hogy becsukjuk a szemünket, hogy tükör előtt állunk, és akkor úgy érezzük, hogy ebben nekünk benne van a flow, tehát hogy úgy tudjuk ezt jó track-szerűen vinni, vagy ha nem, akkor lehet, hogy nem annyira. De ha egy picit is van, oké, mehet, de akkor áldozatokkal, munkával, ezen úgy végig kell menni. Illetve a munkához való alázattal, meg a hozzáállással. Hogy meg kifejezett azt kérdezted, hogy fiatalok felé, szerintem, hogy a mellényt egy kicsit kisebbre kell venni, meg az arcot egy kicsit kisebbre kell venni, és a szakmák, hivatások felé úgy tekinteni, hogy ez szakma és hivatás. És hogy vannak csimboraszói, vannak apró dolgai az ügynek, amelyeket bizony meg kell tanulni ahhoz, hogy utána legyen belőle egy mestermunka. Hát köszönöm, ez egy eléggé szép gondolat, és úgy gondolom, hogy el fog jutni a fiatalokhoz, legalábbis tőlünk biztosan. A kérdéseim azok ezek lettek volna számodra, és úgy gondolom, hogy már a szifonosok hozzászokhattak, hogy a kanapépercekben mindig van játék, itt is próbáltunk egy kicsit interaktívak lenni, és a villám kérdéseken felül szinkronizáló feladatot hoztunk, és megpróbáljuk az én hangomat átalakítani 2 jelenethez, és az egyik az a Bosszúállók Ultron korában lesz, a második pedig a Madagaszkár 2-ből. Nézzétek meg! Jó, szóval lényegében akkor ez az egyik Bosszúállók jelenet. Csak hogy egyszerű legyen a történet, gondoltuk, hogy ez így közel áll hozzád. Jó. Jó? Mi az, amire figyelnem kell? Szóval azon kívül, hogy mikrofon. Amikor a te szereplőd beszél, akkor beszéljél te is. Amikor azt mondja, hogy igen. Na most ebből a papírból egy pici hiányzik annyi, hogy nincs timecode írva, meg nem tudom, de hát nem is timecode-os filmünk van. Szerintem először nézzük meg a jelenetet. Jó. Felvétel nélkül. Jó? Csináljunk ilyen old school hogy meg is tudjuk nézni, látjuk is, hogy miről van szó, és készülünk rá. És csak mint hogyha még nem felvétel lenne, de hogy próbáljuk, hogy igen, így szól. Már mondhatjuk, hát hogy tudod, hogy itt majd az lesz, mondjuk, igen. Ja, értelek. Jó? Aha, jó. Az első mondat az enyém, szóval meghagyom, hogy te kezd. Jó, megtekintjük jó, a filmet. Persze. Jó, rendben. Bele nem megyek. És... Valójában a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Légy türelmes. Nem tudjuk, mit látott vele a lány. Azt mondtad, hogy a piros az enyém, de akkor elcsesztem. Most tényleg fordítva? Nem. Most tényleg én csináljam Robert Downey-t? Nem. Te vagy Amerika kapitány, csak azért mondtam, hogy az első mondatot én ki fogom hagyni, mert nem tudom, mire gondolsz, hogy... Ja, jó, oké. Szóval ez nekem még annyira új ez a... Még egyszer indítsd el, bocs. Mibe bele nem megyek. Jó. Thor nem mondta, hogy hol keres válaszokat? Van, hogy a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Ja, légy türelmes. Nem tudjuk, mit láttatott vele a lány. A Föld legnagyobb hősei. Ultron padlóra küldött minket. Nekem úgy tűnik, te megúsztad. És ez gond? Gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Nem bízom benned. Lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Ultron szét akar zilálni minket. Te biztos tudod.
Csak az a kérdés, Bennerrel végeztünk egy kutatást. Na látod? Tehát fát vágnak. Van egy olyan titok a szinkronban, mert ugye most nincs beírva, mert nem tudtad, de hogy ilyen hang, tehát az a színésznek segít, hogy üt, hang, sír, zihál, nem tudom, de most oké. Azért is a megtekintő, hogy amikor ugye így, tehát adunk ki hangot, mikor mondjuk belevágja a fejszét a fába, tehát akkor milyen hangot szoktál te kiadni, mint hogyha vágnál egy fát? Értem. Milyen hangot adsz ki? Hát ilyen erőteljesen nem szoktam, mert nem szokott megerőltetni egy favágás, de egy kicsit nyögök. Milyen? Hogy nyögsz? Hát mondjuk itt a tuskó, na, igen. Úgy? Így erre gondolsz? Tehát amikor fogja majd a Mr. Junior fejsze bele, akkor, tehát hogy ne csak a szöveget mond, hanem hogy Értelek. azzal lesz színes a szinkron. Értem. Mert tovább. Köszi. Sőt, cél, hogy ne kelljen harcolni, hogy végre hazamehessünk. Látod, itt is csinált egy ilyet. Szétszedte a tuskót. Ha meg akarsz nyerni egy háborút a kitörése előtt, abban sokan meghalnak. Ezt ne feledd. Na. Ez a nézés, ez megy. Aha, lesznek még érdekességek, jó? Segítek. Nagyon jó. Egy kicsit azt éreztem, hogy befelé beszélsz, azaz, hogy mondjam, idáig beszéltél, a különbség, figyelj, idáig beszéltél így a mikrofonig. De a szituban 2 ember nyílt téren beszélget egymással. Abban van egy kicsi íze. Na, kicsit följebb vagyunk, kicsit erőteljesebbek vagyunk. Ennek a technikai része csak annyi, hogy látjuk ott a kijelzőt, hogy a kijelzőig beszéljen. Tehát a screening, a tévéig, amit nézünk, amit látunk. Jó. Meg élő, tehát mi beszélgetünk, csak annyi technika, hogy ugye így nem tudunk, mert hogyha a mikrofonhoz így állsz, akkor már nem veszi a hangot. Tehát, hogy nekünk csak van néha egy ilyen pillanat, meg fölnéz, és ez az, ami a reakcióidő, hogy na megszólal a szereplő, és én nekem ott kell lenne. Minél rövidebb legyen az idő, amihez képest megszólalok, ahogy ő megszólal. Utána majd vágással persze oda lehet tenni. Thor nem mondta, hol keres válaszokat. Van, hogy a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Ja, légy türelmes. Nem tudjuk, mit láttatott vele a lány. A Föld legnagyobb hősei. Ultron padlóra küldött minket. Nekem úgy tűnik, hogy te megúsztad. És ez gond? Gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Nem bízom benned. Lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Ultron szét akar zilálni minket. Te biztos tudod. Csak az a kérdés, elmondod-e? Bennerrel végeztünk egy kutatást. Ami érinti a csapatot. Véget vetne neki. Nem ez a küldetés? Nem ez a végső cél, hogy ne kelljen harcolnunk, hogy végre hazamehessünk? Ha meg akarsz nyerni egy háborút a kitörése előtt, abban sokan meghalnak. Ezt ne feledd. Tök jó volt, de... Még mindig nem odáig beszéltem, ezt most éreztem. Egy kicsit igen, benn maradtál még. A kis tanács, nyilván nem leszel olyan, mint a Fekete Tibi, de nem is kell olyannak lenni, meg nem is kell olyannak lenni, mint a Robert Downey Jr., neked magadnak kell lenni. Szerintem légy nyitottabb, bátrabb, úgy beleállósabb, és próbáld meg, keresem a jó szót, ne dobni a szavak végét. Mert azt technikailag nagyon nehéz megoldani, hogy ugye a magyar nyelv az egy ereszkedő hangsúlyú nyelv, tehát elkezdünk egy mondatot, viszont a végére úgy szépen elhalunk. Ez nem jó. Hanem ott is még ugyanúgy van prés, szöveg, mondás. Igaz, ezek jó mikrofonok, de hogy veszi fel? Lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Ez jó, viszont ha lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Tehát ott az elvész, és már nem tudja hova fölhúzni majd a hangmérnök. Tehát a megszólalás elejétől a végéig neked megszólalásod van, ez fontos, illetve a hangokra, az élőbségre figyelj egy kicsit jobban. Azaz ezt ha mondjuk megcsináljuk még vagy 2-szer, akkor úgy meg fogod érezni, hogy mi beszélgetünk. Tehát Értelek. akkor lesz, mert a mikrofon az minden beszédhibát, ez fölnagyít, ugye ez fölveszi, és akkor nagyítja ezeket a dolgokat, de hogy neked tök jó, tehát nincs beszédhibád, meg tök jó orgánumod van, de legyél a szituban önazonos, meg hogy tudd, hogy akkor te ott a saját hangodon szólalsz meg. Tehát először azt kell, hogy tudjam, hogy ez innen szólal, ez az én hangom,
És utána majd még megtaláljuk, hogy na milyen a te Robert Downey Jr.-od. Jó. Thor nem mondta, hol keres válaszokat. Van, hogy a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Ja, légy türelmes. Nem tudjuk, mit láttatott vele a lány. A Föld legnagyobb hősei. Ultron padlóra küldött minket. Nekem úgy tűnik, hogy te megúsztad. És ez gond? Gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Nem bízom benned. Lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Ultron szét akar zilálni minket. Te biztos tudod. Csak az a kérdés, elmondod-e? Bannerrel végeztünk egy kutatást. Ami érinti a csapatot. Véget vetne Itt, neki. bocs, itt én elcsesztem. Nem, én maradtam le. Bátrabban. Jó. Csak egy kicsi. Tehát ténylegesen, amikor kiadunk egy hangot, akár ez lehet a szinkronban a sírás, lehet a nevetés, lehet ezek ilyen alap dolgok, de ezeket a legnehezebb megcsinálni. Miközben annyira nem nehéz, a bátorság kell, meg tényleg úgy kell csinálni, ahogy én amúgy azt csinálnám. Tehát szétütöm a fejszével a tuskót, akkor nem csak ennyi hangot ad kezem, hogy tehát az, hogyha érted, előtted van a szitu, hogy van egy nehéz baltám, tehát nagyok azok a tuskók, tehát abban van hang, ez már mondjuk sok volt, de hogy a többből mindig lehet kevesebbet csinálni, mint sem, tehát most arra akarnak fölhozni, hogy legyél bátrabb, legyél úgy odaállósabb, nyíltabb egy picit. Jó. Oké? Próbálkozzunk. De tök jó csinálod. Örülök neki. De te érzed, hogy Nekem még semmi különbség nincs az összes között. Semmi? Szóval én még nem érzem azt, hogy jön az átütés. De majd most. Na majd most, figyelj. Figyelj. Hajlamos vagyok nem jó helyre rakni hangsúlyokat, szóval ez már egy jó probléma lehet. Thor nem mondta, hol keres válaszokat. Van, hogy a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Ja, légy türelmes. Nem tudjuk, mit láttatott vele a lány. A Föld legnagyobb hősei. Ultron padlóra küldött minket. Nekem úgy tűnik, hogy te megúsztad. És ez gond? Gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Nem bízom benned. Lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Ultron szét akar zilálni minket. Te biztos tudod. Csak az a kérdés, elmondod. Bannerrel végeztünk egy kutatást. Ami érinti a csapatot. Csak egy kicsi segítség. Kicsit robotikusan mondod. Próbáld meg olyan, mint hogyha egy ilyen hosszú hullám, mint hogyha tenger hullámon beszélnél. A leírt nyelvben, igen, például az, hogy gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Ha leírom, olvasok egy regényt, akkor ez igen olyan, hogy ott úgy fölviszi, de a beszélt nyelv az ennél folyékonyabb. Gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Időben ugyanannyi ideig tart, viszont nem gyanús, hogy nincs sötét oldalad. A szinkronnál ez csak azért fontos, mert ugye a szája folyamatosan jár. Igen. És te akkor, hogyha pont ezt a mondatot csak úgy mondod, hogy gyanús, hogy nincs sötét oldalad, közben a szereplőnek a szája meg gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Ott járt a szája. Tehát ne a klasszik, a vesszőnél fölvisszük, és ahogy előtt is megállunk, hanem belülről érezd, hogy úgy próbálj meg flottabbul beszélni. Jó. Próbálj meg civilebb lenni. Rendben. Ez nem dobottságot jelent, csak beszéltebb nyelvséget jelent. Jó. Ha van ilyen szó, nyelvség. Nincs ilyen szó. Thor nem mondta, hol keres válaszokat? Van, hogy a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Ja, légy türelmes. Nem tudjuk, mit láttatott vele a lány. A Föld legnagyobb hősei. Ultron padlóra küldött minket. Nekem úgy tűnik, te megúsztad. És ez gond? Gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Nem bízom benned. Lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Ultron szét akar zilálni minket. Te biztos tudod.
Csak az a kérdés, elmondod. Bennerrel végeztünk egy kutatást. Ami érinti a csapatot. Véget vetne neki. Nem ez a küldetés? Nem ez a végső cél, hogy ne kelljen harcolni, hogy végre hazamehessünk? Ha meg akarsz nyerni egy háborút a kitörése előtt, abban sokan meghalnak. Ezt ne feledd. Egyetlen egy pici, most tök jó volt a flottság, tök jó volt ez a hullám, csak kimaradtak a hangok. Mert, Mire gondolsz? A nyögés, a favágás, egyszer-kétszer, igen. De már tök jó. De Azon gondolkozok, hányszor vág fát, de csak egyszer nem. Van benne de még? ad több hangot. Ja, értem. Pár hang kimaradt. De amúgy szerintem tök... De te hogy érzed? Vagy Ez jobb volt idáig, mint az előzőek, szóval ezt úgy egy kicsit éreztem, hogy próbálok szövegre is, jelenetre, hangra. Igen, mert rád. ugye tehát az a nehéz benne, hogy egyszerre olyan hirtelen sok dologra kell figyelni. Igen. Szólal, beszél, én akkor kezdjem, olyan hosszú legyek, mint amilyen ő, de hangsúly, magyar hangsúly, szitu, idő, tehát hogy Igen. sok mindenre kell, de ez így összeáll. Amúgy folyamatos, tehát ez egy, nézem a képernyőt, lenézek a papírra, nézem le, tehát oda-vissza fókuszál a szemem folyamatosan, együtt vagyok a kollégával, próbálok ugyanolyan távolságban maradni mindig a mikrofontól, hogy ne izzadjon vért a hangmérnök, meg ne torzuljon be a hang azért a végére, és tehát, hogy sok a dolog, de hogy ez úgy szép lassan lecsendesedik, de azzal indulunk, hogy tehát a szitu mi, van két ember, és igazából fát vágnak, és közben beszélgetnek. A favágás az egy mellékes, de attól lesz a dolog élő, meg azt mondod, hogy ez nem steril, hogyha ott vannak benne ezek a hangok, hogy beszélgetünk, de és mikor? Tehát a mondatba közben van, előtte van a nyögés, vagy a végén van. Jó. Jó. Utoljára próbáljuk meg. Jó. De szerintem nagyon jó, már sokkal jobb, mint az elején. Sokkal jobb. Köszönöm. Thor nem mondta, hol keres válaszokat? Van, hogy a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Yeah. Légy türelmes. Nem tudjuk, mit láttatott vele a lány. A Föld legnagyobb hősei. Ultron padlóra küldött minket. Nekem úgy tűnik, te megúsztad. És ez gond. Gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Nem bízom benned. Lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Ultron szét akar zilálni minket. Te biztos tudod. Csak az a kérdés, elmondod. Bennerrel végeztünk egy kutatást. Ami érinti a csapatot. Véget vetne neki. Nem ez a küldetés? Nem ez a végső cél? Hogy ne kelljen harcolni? Hogy végre hazamehessünk? Már mennél haza te is, mi? Ezt nem. Őszintén mondtad. Na, milyen őszintén mondod? Nem ez a végső cél, hogy hazamehessünk? Nem. Annyira próbáltam arra figyelni, hogy közben legalább vág fát. Csóró. Én szerintem itt még elveszti valahol, itt a közepe felé elveszítetted a koncentrációt, de ugye, ha ezt így megmutatjuk amúgy a nézőknek, ezt a fajta, nem tudom, szöveg, ugye két színnel van jelölve, egy igazi szinkron szövegben, timecode, nyög, közbe, tehát amit mondtam az elején, hogy ezek mind ilyen segítségek, mert így most ebből a kétszínű papírból nehezen tudom megnézni, tudom, itt a nyögés volt, itt a nem tudom. Igen. Tehát a szinkron dramaturg, ami egy nagyon fontos szakma, amikor megírják a szöveget, ez egy óriási súgó a színésznek, meg a rendezőnek, aki rendezi, hogy ja, hát itt már előre tudsz készülni, hüpp, sír, KK, képen kívül kezd, közbe kezd, a vége, a képen beszél, de a végén kimegy képen kívül, de még mindig hallom, de beszél, hogy odáig. Tehát, hogy ezek nélkül a kisebb instrukciók nélkül kevésbé tud jól sikerülni az ügy. De most ezt a jelenetet meg lehetett nagyjából tanulni. De a lényeg, hogy te hogy érezted. Nekem az előzőnek a vége az jobban tetszett, már hát pedig itt most nem, igen, nem akiztam bele, de most az tetszett. Oda lehet. Vagy vegyünk fel egy jót, ami azt mondod, hogy azzal te is jól érzed magad? Próbáljuk meg, vegyünk fel egy olyat, amivel tényleg... Ami az van, hogy... Thor nem mondta, hol keres válaszokat? Van, hogy a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Ja, légy türelmes. Nem tudjuk, mit láttatott vele a lány. A Föld legnagyobb hősei. Ez a jó, ez maradjon!
Na, látod? Megyünk még egyet, szerintem hagyjuk így. Jó lesz így, csak akkor szóljunk a Marvelnek, hogy akkor cseréljék át. Jó, oké. Na, másik, vagy ezt? Melyiket? Még ezt? Ezt toljuk már le egyszer, Toljuk de le. úgy, hogy akkor én se Jó. tolom el a végét. Megpróbálom. Jó. Jó? Jó. Thor nem mondta, hol keres válaszokat. Van, hogy a társai titkolnak dolgokat. Reméltem, hogy Thor lesz majd a kivétel. Ja, légy türelmes. Nem tudjuk, mit láttatott vele a lány. A Föld legnagyobb hősei. Ultron padlóra küldött minket. Nekem úgy tűnik, te megúsztad. És ez gond? Gyanús, hogy nincs sötét oldalad. Nem bízom benned. Lehet, hogy van, csak te még nem láttad. Ultron szét akar zilálni minket. Te biztos tudod. Csak az a kérdés, elmondod-e? Bennerre végeztünk egy kutatást. Ami érinti a Véget csapat. vetne neki. Nem ez a küldetés? Nem ez a végső cél, hogy ne kelljen harcolni, hogy végre hazamehessen? Ha meg akarsz nyerni egy háborút a kitörése előtt, abban sokan meghalnak. Ezt ne feledd. Na, és jön egy stílusváltás. Én itt úgy gondolom, hogy itt elég a vonalig elmennünk. Jó? De ez miből van? Ez kérlek Ja, szépen... ez a Madagaszkár. Hát, nagyon jó pedig. A már- Mártiból. Igen. Rájöttem. Amikor a Madagaszkár 2-ben elmennek megkeresni a problémát, hogy miért nincs víz, és megtalálják a gátat. Aha. Fogalmam nincs. De, Nagyon jó. de. Akkor nagyon jó, mert De ez a ugyanazzal indulunk. kedvencem. Igen? Mármint nem a jelenet, hanem a rajzfilm. Ez még jó lesz. Próba, megtekintés. Jó. Te nem parázol ettől a helytől? Megkeressük, mi a gond. Na most. Aha. Meg. Megkeressük, mi a gond. A vadászok észre se vesznek. Ezt miért mi csináljuk? Nézd, Márti. Meg akarom mutatni, hogy én is igazi oroszlán vagyok. Nem pedig csokoládé oroszlán. Tudom, hogy ezt nehéz lesz elvinni. De az oroszlánok nem táncolnak. Mi? Legalábbis apám szerint nem. Viszont az emberek szerint óriási produkció vagy. Az New York volt, ez Afrika, sokkal nehezebb közönség. Márti, ez lesz az. A dugulás. Gyere! Tehát ebben az a trúváj, hogy egy olyan jelenet, mégis mellhangon kell beszélni, de suttogás. És a suttogás az nem ez, mert hogyha csak így suttogunk, akkor azt hiába veszi a mikrofon, nem nagyon tud vele mit kezdeni. Persze. Egy kicsit oda kell tenni. Ennek az a technikája, hogy innen a rekeszből, tehát olyan, mint hogyha egy kicsit így belennél tojva, mint hogyha nagyon kéne WC-re menni, körülbelül úgy. Behúzod ide, bedugták a kukorica csutkát, és akkor már így, ez a suttogás. Hogy itt van, hogy egy kicsit itt ezt szorítod. Jó. De nem ide szorítjuk, Persze, hanem csak innen van egy szorítás. Azért, hogy valamennyi zönge legyen rajta. De amúgy Jó. meg kicsit, most akkor legyen karakter, hogy ugye itt a Levi a hangja amúgy a Mártinak, de hogy értem, hogy a tiéd, de hogy ez egy ilyen tök bolondos, egy ilyen eszméletlenül a Márti is, a Zebra is egy ilyen szangvinikus figura, tehát egy kicsit próbálj meg olyan chillingelőbb hangon, hogyha ezt így tudom mondani, tehát kicsit hozd följebb, hozd ilyen fényesebbre a hangodat. Hogy lesz ebből fény? Hát, itt valahol, így fönn. Ja, itt fönn beszélgessek? Igen. Nagyon jó. Nagyon jó, oda. Aha, próbáld meg. Aha. Jó. Hogy egy ilyen És furcsa. közben rekesztek, és közben igen. kukorica, és jó. Igen. Jó? Jó. Nem parázol ettől a helytől? Megkeressük, mi a gond? A vadászok észre se vesznek. Ezt miért mi csináljuk? Nézd, Márti, meg akarom mutatni, hogy én is igazi oroszlán vagyok. Nem pedig csokoládé oroszlán? Tudom, hogy ez nehéz lesz elhinni, de az oroszlánok nem táncolnak. Mi? Legalábbis apám szerint nem. Viszont az emberek szerint óriási produkció vagy. Az New York volt, ez Afrika. Sokkal nehezebb közönség. Márti, ez lesz az. A dugulás. Gyere!
Hát a víz, az megvan. Tök jó. Mert már az a hang, tehát látod, ott vannak ezek a... Ugye, ha halljuk, tehát nem látjuk, de hogy amúgy belenévő hang, észrevesz, meghökken, mit tudom én, tehát ezt színesíteni lehet. De hogy láttad, hogy nekem is van 3 vagy 4, ami nincs beleírva? De már a fejből tudod. Kicsit, igen. És még egy kicsit ilyen... Hát, hogyha... Játszol valamilyen hangszeren? Dobolok. Az pont Szóval nem. nem. Az pont nem. A zenész legjobb Mert hogy barátja. valahogy, tehát hogy próbáld meg olyan trombitásra venni a hangot. Tudod mi a... És ide valahova. Így akkor, hogy azt próbálja meg itt megszólalni. Próbáld meg ezt. Tehát próbáld Mire meg ezt a trombita hangot. És ezt a hangot próbáld meg megkeresni kimondásba. Na? Üdvözlöm az énektanáraimat. Először... És a hozzá való valahol hang... itt az marha magasan van. Tehát... mi az, amit mond? Nem pedig, csak az meg nagyon nem. Ezt hogy lehet ide fölvinni akkor? Hát nem azt mondom, hogy farzetbe, te nem itt kell beszélni. Ja, oké, megnyugodtál. Csak a... Tehát, hogy van, hogy egy kicsit chillingelőbb, kicsit olyan triangulumosabb, kicsit trombitásabb a hang fönt. Te próbáld meg ide így fölrakni. Tehát, hogy nem itt van most lent, nem itt, ahol a Marci tök kényelmesen tud beszélni, hanem amikor egy kicsit így fogja magát, és ide már felszalad, és már itt van fönt. Itt van fönt. Ez még nem farzat, van fönt, ez lesz az, itt fönt. Ó, jó, nagyon jó. Persze, gyorsan indítsd el, mert el fog felejtődni. Itt van fönt, persze. Ez az. Jó. Ez az. Te nem parázol ettől a helytől? Megkeressük, mi a gond? A vadászok észre se vesznek. Ezt miért mi csináljuk? Nézd, Márté, meg akarom mutatni, hogy én is igazi oroszlán vagyok. Nem pedig csokoládé oroszlán? Tudom, hogy ezt nehéz lesz elhinni, de az oroszlánok nem táncolnak. Mi? Legalábbis apám szerint nem. Viszont az emberek szerint óriási produkció vagy. Az New York volt, ez Afrika, sokkal nehezebb közönség. Márti, ez lesz az. A dugulás. Gyere! Hé! Hát a víz az megvan. De közben meg, szóval, hogy az egész igazából bátorság kérdése. Amúgy teljesen. Szóval teljesen. Ugye? Tehát, hogy az a jó, arról megfeledkezni, tehát persze oké, fölveszi meg, jaj, most tehát azt le kell vetközni, hogy most én idétlen leszek, vagy nem leszek idétlen, vagy mi van, mert hogy a szinkronban ugye nem látszódik a színésznek a feje, hanem a hang. Tehát igen. Egy picit belülről azt talán szerintem jó, hogy úgy, ha azt érzed, kicsit ez sok vagy több, bennem valami ilyesmi van, hogy a 100%-os, tehát hogy mennyit bír el mondjuk a 100% egy karakternél, de a belülről azt érzem, hogy ez túl lett tolva, egy picit olyan 105-ön van, nekem ez a belső potméterem, nálam ez így működik, kb. Ott a jó. Kb. Ott lesz a karakter szerintem jól megtalálva. Ez volt a Kanapépercek a Szifonban következő része. Kövessetek minket, lájkoljatok, iratkozzatok föl. Köszönjük Zámbori Somának, hogy itt volt velünk, és beszélt nekünk nyíltan ezekről a dolgokról. Én köszönöm. Béka. Szifonosok, sziasztok!